Sziasztok, Péter vagyok, és nem túlzok, ha azt mondom, hogy Pókember mindig is a kedvencem volt a képregényhősök között. Rajongásom még gyerekként az első hazánkban megjelent Pókember képregény megjelenésekor kezdődött, valamikor 1989-ben. Természetesen azóta már sok idő eltelt, de Póki a mai napig a kedvencem, és bizony várom már a játék második részének megjelenését. Viszont szerettem volna a PS5-ömet is a megjelenés alkalmával úgymond ünneplőbe öltöztetni. Nézzük is, hogy sikerült ez. Az AliExpressen körbenézve hamar szembe jött a videóban is látható fedlap, ami kemény kartondobozban érkezett, és szerencsére ezen a kartondobozon nem volt semmilyen sérülés. Magát a doboz felnyitva egy másik doboz fogadott, amin ott volt a faceplate felirat, ahol elgondolkoztam, hogy jó, hogy nem facepalm lett ráírva a dobozra. De lépjünk is túl gyorsan ezen a felirat dolgon, mert a doboz felnyitva, buborék fóliában, alaposan védve a terméket, ott volt a lemezes PS5-re szánt fedlapom. Itt már kicsit hangosan dobogott a szívem, hogy vajon jó lesz a festés rajta, és vajon passzolni fog a mérete? Ilyen és ehhez hasonló kérdések kavarogtak a fejemben. Félretettem az aggodalmamat, és kiemeltem a dobozból a két fedlapot. Jól látszik, hogy ahol a lemezes meghajtó van, ott egy teljesen fekete fedlap lesz a fehér pókemberes logóval, a gép másik oldalára pedig majd egy fekete-vörös színben pompázó fedlap kerül. Természetesen a fehér logó itt sem maradhatott el. A festést közelről megnézve megnyugodtam, abszolút rendben volt, nem gagyi, sőt kifejezetten minőségi, és ha nem csiszoló papírra lesek mondjuk neki, akkor nem is fog lekopni soha. A gyári lapokkal ellentétben itt felül kapott egy szellőző rácsot a fedlap, ami kétlem, hogy sokat számítana, de azt ugyanakkor el kell ismerni, hogy jól néz ki. A kérdés már csak az volt, hogy passzol-e majd a PS5-re ez a két fedlap. Nos, megnyugtathatok mindenkit, hogy tökéletesen lemásolták az eredeti gyári fedlapok illesztéseit, szóval elsőre és gond nélkül fel lehetett pattintani a kettő oldalsó műanyag borítást. De elég a sok dumából, nézzétek meg ti magatok is, hogy néz ki a konzol ezzel az új borítással. Szerintem elég király lett. Köszi, hogy megnézted a videót, a leírásba beteszem a linkjét ennek a terméknek. Találkozunk legközelebb is. Sziasztok!